Sziasztok! No, hát folytatjuk a hármas kapcsolati kirakásnak a következő epizódjával. Ugye már az előző részben megnéztük azt, hogy mi a helyzet az együtt élő társnál, mi a helyzet a másik kapcsolatban, ahol ők nem élnek életvitelszerűen együtt, de mégis van közöttük energetikai kapcsolódás, és ráadásul mindkét kapcsolatban a középső személy az ugyanaz, lehet nő, férfi, mindenféle kombinációban és variációban, ahogyan a ti élethelyzetetek mutatja. A lényeg itt valójában azok az energiák, amiket látok a kártyákból is, annak az értelmezése is, mint ahogy az előző rész végén is mondtam. Ezeknek a kirakásoknak leginkább az a célja részemről, hogy számotokra új szempontokat nyisson, és a lehetséges, vagy hát a háttérben meghúzódó energiák, azok mit is jelenthetnek, azon túl, amire esetleg ti gondoltok, mert hogy az nagyon fontos, hogy ezt így be tudjuk azonosítani, és olyanra is figyeljünk, ami alapvetően nem jutna eszünkbe. Ezt próbálom én bemutatni, úgyhogy folytatjuk tovább. Ebben a részben megnézzük, hogy milyen érzések vannak egymás iránt a kapcsolatokban, és utána pedig azt, hogy mire lehet számítani a következő 1-2 hetes időszakban. Az előző részben, mint mondtam, talán már, hogy a gondolatokat néztük meg, és a kapcsolatok jelenlegi állását, és bizony olyan meggondolandó, megfontolandó témát is megpendítettem, hogy mi van akkor, hogyha mindkét fél ragaszkodik a meglévő otthonukhoz, és hogy ott mi az, amin érdemes elgondolkodni, ezért is érdemes megnézni az előző részt, de most megnézzük azt, hogy mi a helyzet ebben az együttélős kapcsolatban, érzelmi szinten, hogyan éreznek, mit éreznek egymás iránt, kettőt kérek, és először a társ mit érez a középső személy iránt, és a középső személy a társ iránt. No, hát itt úgy látom, hogy két eset lehetséges, vagy a társ vagy nagyon-nagyon magányosnak érzi magát a középső személy nélkül, vagy pedig a másik csoport részéről az a helyzet, hogy a társat igazából csak az anyagi helyzetük érdekli, és nem is érdekli több a középső személyből, mint hogy mennyit és hogyan tud hazahozni, hogyan tud a család költségvetéséhez hozzájárulni. Na, akkor megnézzük, hogy itt mit tudhatunk meg erről még bővebbet. A pénzre kérnék szépen még, hogy arról mit tudhatunk még meg. És az özvegyasszony. Lehetséges, hogy itt a társ olyan álomba ringatja magát, hogy itt azért még van közöttük érzelem, és hogy ez nem kizárt dolog, hogy ezt így nem lehet csinálni, mert hogy egyébként olyan jó dolgokat tudtak együtt megélni, amit jelenleg csak inkább a viták látszódnak, és most eszembe jut egy olyan, amit el szeretnék mondani, hogy bár erről már beszéltem korábban, de lehet, hogy nem láttátok azt a videót, hogy vannak olyan típusú emberek, akik úgy születnek, hogy nekik
hogy ők nem tudják elképzelni, hogy ők megbántsanak másokat, és éppen ezért, mert ők sosem akarnak senkit megbántani, ezért mindig, akivel éppen vannak, annak mondják, hogy igen, igazad van, igen, sőt, ezt nagyon-nagyon bájosan és kedvesen tudják előadni, olyan nagyon bájosan és kedvesen, hogy aki ezt hallgatja, az szinte bele tud ott abban a helyben újra és százszor szerelmesedni, mert olyan nagyon tud ez az ilyen típusú ember alkalmazkodni. Mert neki ez a feladata, hogy ő ezt megtapasztalja, és a másiknak meg a másik része, majd mindjárt azt is elmondom, és amikor egy ilyen szituáció kialakul, tehát hogy hármas kapcsolat, akkor nem azt jelenti, hogy ez a személy, akiről az előbb beszéltem, tehát ez a típus, az nem azt jelenti, hogy ő megutálta a másikat, nem azt jelenti, hogy ő, ha akarna, nem tudna ugyanolyan bájos és aranyos lenni mondjuk a társával, mint néhány hónappal ezelőtt volt, hanem azt jelenti, hogy ő időközben vagy időnként ráébred arra, hogy ő szerepet játszik, amire nem volt korábban tudatában. Tehát, hogy ő úgy játszotta el ezeket a szerepeket, hogy ő meg volt arról győződve, hogy ez mindenki így csinálja, meg volt arról győződve, hogy ez így tökéletes mindenki számára, és ő valóban senkit nem bántott meg. És amikor kiderülnek számunkra, mármint a másik fél számára, kiderülnek ezek a viselkedések, akkor azt hisszük mi, akik nem ilyen típusú emberek vagyunk, hogy micsoda egy alattomos ember, mert ő így viselkedik. De nem. Ő neki azért született így, őről mintázták a kelyhek lovagja archetípusát, ő azért született így, mert neki az lenne a dolga, hogy megtanulja észrevenni, hogy ő mit játszik, megtanulja azt, hogy ezzel megbánt másokat, és ezt megfordítsa és megváltoztassa. És akinek, és akkor most jön a társ része, mindegy, hogy most éppen melyikről beszélek, tehát akinek meg ilyen úgymond szerencsében van része, hogy ilyen társat kap, annak meg az a feladata lenne, hogy megértse, hogy vannak ilyen emberek, és fölfedezze, hogy ő nem rossz indulatból csinálja, és amikor, mit tudom én, 5-10 év után is elő tudja adni ugyanazt a szerelmes lovagot, akkor kezdjünk már gyanakodni, hogy ezt most ő miért csinálja. Ennyire szerelmes még 5-10 év után is, vagy esetleg elmegyünk egy asztrológushoz, és megkérdezzük, hogy meséljen már nekem a páromról, a párommal megyünk el, és akkor megnézzük, hogy meséljen már nekünk a mi kapcsolatunkról, hogy mi ebben a tanulandó dolog. És akkor, ha képzett az asztrológus, akkor tudni fogja ezt, hogy bizony itt ez lesz a háttérben a megtanulni való, hogy nem hisszük el. És ha meg kiborul a liszt, mint ahogy itt is, úgy tűnik, boruló félben van, akkor meg nem kezdjük el szidalmazni a másikat, hogy ő milyen álságos volt velünk, hanem ezt a részét megértjük, hogy ő így viselkedett. És vannak mindenféle más típusú emberek is, csak ez, mivel egy ilyen jellegű kirakást csinálok, ezért most ezt a szerelmes típusú embert hozom be, aki mindenkinek meg akar felelni. Tehát, hogy itt nem arról van szó, hogy ő hirtelen meggondolta volna magát, hanem arról van szó, hogy ő elérkezett abba az életkorba, amikor az égiek már azt követelik tőle, hogy nézz magadba. És nem tudja azt mondani, hogy nem, én nem akarok, hanem, mert ez így nincsen. Tehát, mint sokszor mondtam, hogy a 45-50 év környékén eljön kötelezően az az időszak, hogy muszáj neki, és muszáj meglátni, hogy ő hogy viselkedett, és a társának is, aki egészen addig abban volt, hogy ő a világon a legszerencsésebb ember, mert
20-30-10 éven keresztül őt milyen csodálatos emberrel élte le az életét, akkor ott ideje lenne egy kicsit szembenézni a valósággal, hogy ilyen nincsen, tehát ugye ennek van valami hátoldala. És bocsánat, hogyha én itt most bárkit is kiábrándítok, de az élet erről szól. Ezért születünk, hogy megtanuljuk ezeket a dolgokat, és mint mondtam, igyekszem egy új nézőpontot adni hozzá. Tehát ugye a társ itt ezt éli meg, hogy itt most arra vonatkozik tulajdonképpen, hogy ő nagyon magányos itt ebben a kapcsolatban, és lehet, hogy erre most ébredt csak rá, hogy most lett magányos, de azért, mert eddig csak a csillogást nézte, és eddig megelégedett azzal, hogy állandó csillogás van, és hogyha még nem is úgy mentek a dolgok, akkor is csillogásra fókuszált, és akkor ennek, és nem akart tudomást venni. Nem, mint hogy nem akarunk tudomást venni, hogy kétszer, háromszor, négyszer ismétlődik ugyanaz az élethelyzet, pedig azok is azért jönnek, hogy felhívják a figyelmet arra, hogy ha itt van valami turbisság, mint a Matrixban, amikor a macska újra megjelent, úgyhogy ott is ez történt, hogy az volt a figyelmeztetés, hogy hiba van a Matrixban, és itt is ezek az ismétlődések ugyanezt mutatják, hogy hiba van a Matrixban, tehát tessék figyelni erre. És akkor megnézzük, hogy akkor a középső személy mit érez a társa iránt, akivel együtt él. Hát ő egyfajta elköteleződésben van, mint ahogy az látszott korábban is, hogy azért van közöttük valami összetartás, de ez nem biztos, hogy olyan fajta elköteleződés, ami azt jelenti, hogy akkor maradjunk is örökké együtt, hanem lehet, hogy az a fajta elköteleződés, amit az előbb is mondtam, hogy vannak emberek, hogy még mindig ott van, hogy én nem akarom megbántani a másikat, és ezt is jelentheti, de megnézzük, hogy mit jelent itt a gyermek. És a hűség. Igen, ez a 3 lap azt jelenteni, amit az előbb példaként mondtam, hogy ő nem szeretné megbántani azzal, hogy ilyen látványosan eltávolodik a másik személytől, a társától, és ezért ő reménykedik abban, vagyis hát úgy tesz, hogy ő akkor a kötelességét állja a szavát, és megtartja a kötelességét is, és akkor így marad. Nem azt jelentik ezek a lapok, itt ez a középső személynél biztosan nem, hogy ő most nagyon mély érzelmekkel lenne a társa felé, és a társa részéről sem mondanám ezt, hogy ő mély érzelmekkel volna a középső személy felé, sokkal inkább ez egy olyan érzelmi kapcsolódás, ami sok időt kiállt, tehát időtartamban hosszú időt kiállt, de mint látszik, mind a két oldal érzékeli azt, hogy itt rengeteg minden lett a szőnyeg alá söpörve, rengeteg minden megoldatlan van, és kellene vele foglalkozni, de nem akarnak. És amikor ilyen nem akarunk foglalkozás vagy szituáció van, akkor például, amit elmondtam az előbb, olyan is lehetséges. Na de megnézzük, hogy mit éreznek egymás iránt abban a kapcsolatban, ahol nem élnek egymással életvitelszerűen együtt. Kettőt itt is, a középső személy mit érez a harmadik fél iránt, és a harmadik fél mit érez a középső személy iránt. No, hát a középső személy egyértelműen nem tudja, hogy mihez kezdjen ezzel a kapcsolattal, nem tudja, hogy hogyan legyen tovább, hogy találkozzanak-e, és hogy találkozzanak, és hogyan oldja meg ezt az egészet. Lássuk a bírót.
és a látogatást. Itt lehetséges, hogy ő ezt a kapcsolatot beáldozná a kényelméért. Azért mondtam itt az elején, hogy nem tudja, hogy hogyan folytassa ezt a találkozgatásokat, és itt a halál és a katonatiszt lapjával az jött még hozzá, hogy lehet, hogy célszerűbb lenne lezárni, vagy legalábbis olyan módon megváltoztatni ezt a kapcsolatot, hogy ilyen barátkozósra, meg ne akarjunk ettől többet, jó ez nekünk így, tehát, hogy mit tudom én, a harmadik személy, az következő 20 évben is harmadik személy lesz, mondjuk ez ezt jelenteni, itt ez a gondolat. És a harmadik személy részéről pedig hát az érzelmeit nagyon is meghatározza az, hogy ő valójában egy elkötelezett párkapcsolatra reménykedik, és amíg az nem teljesül, addig hát ő nagyon magányosnak érzi magát. Viszont ez a kettő így, mondjuk így, hogy egyfajta ördögi körforgást eredményez, ez a két gondolat, mert ameddig nem változtat azon, hogy ő egy elkötelezett kapcsolatot szeretne, és amíg az nincsen, addig ő egyedül van, ez kizárja egymást, és nem lehet elkötelezett kapcsolat addig, ameddig én nem vagyok készen. És én, ha készen vagyok, akkor megérkezik hozzám az elkötelezett kapcsolat, ha az a dolgom. Vagy például arra is rájöhetek közben, hogy nem is az a feladatom, hogy én elkötelezett kapcsolatban éljek, hanem mást hoz majd az élet, miközben készülök fel arra, hogy én majd elkötelezett kapcsolatban fogok élni, de vannak emberek, akiknek ezt a rugalmasságot kell megtapasztalni, illetve a menet közbeni irányváltást kell gyakorolni. Ők például vannak ilyenek, akik ezért születtek, ez az életfeladatuk. Na, mert hogy ezeket most azért is mondom, mert gyakran kapok ilyen kérdéseket, hogy mi az életfeladatom, meg kinek mi a dolga, és akkor példaként ezért mondom el ezeket, hogy bizony ilyenek is vannak, és nagyon-nagyon sok variációban még ezek csak ilyen fő irányok. Na, megnézzük ezt az özvegyasszonyt, és a házasságot. Úgy látom, itt túlzottan erős az akarat és a vágy a párkapcsolatra, az elkötelezett kapcsolatra, és a fájdalom is, meg a magányosságtól való félelem is itt nagyon-nagyon nagy. Én azt gondolom itt, amit az előbb mondtam, hogy neki kell állni, és nem arra kell fókuszálni, hogy én kapcsolatot szeretnék, hanem arra kell fókuszálni, hogy mi az, amit meg kell gyógyítani magamba, miért van az, hogy én csak második személy vagyok, amikor én első szeretnék lenni, meg kell tanulni, hogy hogyan fejezze ki egy nő például az érzéseit, úgyhogy, ha nem nő, hanem bárki, úgyhogy ne a másikat fixáljuk állandóan, ne azt nézzük, hogy ő mit csinál jól, rosszul, hanem magunkat. Tudjátok, van az a mondás, hogy más szemében a szálkát, a sajátunkban a gerendát sem. Ez a tipikus esete ilyen párkapcsolati problémáknál, hogy mindig a másikban látjuk meg a szálkát, pedig az a szálka, pedig ő már a mi gerendánkat már szálkává zsugorította, nekünk meg még ott van a gerenda, amivel kellene törődni, szóval, hogy itt ez lenne a legfontosabb lépés, és akkor megnézzük, hogy mi várható a következő 1-2 hétben, abban a kapcsolatban, ahol együtt élnek életvitelszerűen, mire számíthatunk, abban a kapcsolatban, ahol ők életvitelszerűen együtt élnek.
Mi várható? Hát nem nagyon fog az a része változni, hogy minimális kommunikáció, viszont, tehát hogy ez továbbra is itt marad, viszont tovább növekszik a titkok, a rejtélyeknek a száma, amiről nem beszélnek egymással. Na, megnézzük még a tolvajt. Akár olyan szinten is, hogy direkt hazugságig, tehát nem csak olyan, mint amit az előbb elmondtam, hogy vannak emberek, akik nem lódítanak, hanem ott is abban a helyzetben azt mondják, amit a másik hallani akar, és elfelejtik, hogy ők tegnap szöges ellentétét mondták máshol más körülmények között, és tényleg elfelejtik. Nem arról van szó, hogy ők hülyék, hanem nekik ez a karmikus feladatuk, mondjuk így. Itt nem erről van szó, itt arról van szó, hogy itt szándékosan ferdítenek, mondjuk így. Na, megnézzük még a bírót, hogy mi lesz itt, ami miatt ilyen helyzet alakul ki. Hát bizony itt szükséges lenne egy új irányhoz, egy hitbéli változás. És ez a hitbéli változás, ez a mély meggyőződésnek a változása. Tehát amit példaként elmondtam, hogy neki rá kellene jönnie arra, hogy ő eddig mindenkinek mást mondott. És mindannyiunknak van ilyen életterülete. Például nekem, most mondom a saját példámat, például nekem az volt, amire így nagyon rá kellett jönni, hogy én a nagy őszintességemben túlságosan nyers voltam, és nem is vettem észre, hogy én állandóan megbántok vele másokat, miközben én csak azt szerettem volna, hogy, mint ahogy most is, hogy nézzünk szembe magunkkal. Csak hát nem mondom, hogy most már tökéletesen csinálom, de régen hát nagyon-nagyon egyszerűen mondtam el az általam őszintének látszó dolgokat, és így a másikat nagyon megsértettem. Tehát, hogy mindenkinek van ilyen, amit jó lenne, ha észrevenne, hogy valamit úgy a másik szempontjából hát kellemetlenül csinál, és akkor ezen kellene változtatni. Tehát, hogy akik ebben a cipőben járnak, nekik biztos, hogy van egy ilyen feladat, amit észre kellene venni, hogy milyen vonatkozásban viselték ők a kendőt a szemükön. Tudjátok, van az a kardok 8-as alap, amikor be van kötve, meg a kardok 2-esénél is, be van kötve a szeme, és nem látja a fától az erdőt, nem tudja, mi a megoldás, mert nem is akarja látni, de nem azért nem akarja, mert ő tudatosan, hanem egyszerűen azért, mert ilyen feladattal születünk, ilyen karmikus terhekkel, és akkor ideje, most azt mutatják a lapok, hogy ideje ebbe az irányba egy lépést előre mennünk, és lesz is. Tehát itt nagyon sok mindenkinek közületek lesz ebbe az irányba előre lépés, csak ne álljatok meg és ne féljetek, én azt kérem tőletek, mert biztos, hogy jobb lesz, ami utána következik, még akkor is, hogyha ennek a megtétele, hát nem annyira kellemes, de utána sokkal-sokkal jobb, megkönnyebbült érzés lesz. Na, megnézzük akkor a másik kapcsolat, hogyan alakul a következő 1-2 hétben. Megnézzük, hogyan alakul a másik kapcsolat a következő 1-2 hétben, a harmadik személy és a középső személy között mit tudhatunk meg arról a kapcsolatról. Hogyan alakul az a kapcsolódás? Lehet, hogy itt a középső személy az, aki rengeteget gondolkodik, de lehet a harmadik személy is, tehát valamelyik ők túl sokat, azt hiszem, hogy túlságosan sokat
gondolkodik azon, hogy hogyan legyen tovább. Túlságosan gyakran idézi eszébe a múltat, és nem tudja összeegyeztetni a vágyait a jelen valósággal, tehát ami valóságnak látszik most, lehetőségnek inkább így mondom, és ezen nagyon sokat töpreng. Na most az utazásra kérnék szépen, hogy az itt mit jelent, mi lesz itt belőle. Valamelyikőjük egyfajta mély meggyőződésé kezd átalakulni a vágya, hogy az annak úgy kell lenni, olyan, minthogyha ez a vágy, ez ilyen sorszerű lenne, és ezt a belső hitét fogja ő megélni a következő időszakban, amíg megnézzük a gondolatot, itt, hogy ez mit jelent, mi az, ami itt megy a gondolkodás. Hát lehet, hogy a középső személy azon agyal, ugye, hogy a vágyait válassza el, ami szenvedélyes érzésekkel társul, vagy pedig a jelenlegi élethelyzete mellett tartson ki továbbra is. Én azt gondolom, hogy ez nem lesz kellemes senkinek sem a harmadik személynek, sem a középső személynek, viszont nagyon jó lenne, hogyha most a kedvező, támogató energiák, mert most bizony még a következő 1-2 hétben biztos, hogy nagyon sok ilyen energia fog érkezni, ami támogatni fogja mind a 3 felet. Most egy hatalmas 8-as bolygó csoportosulás lesz a kosban, a kos pedig a bátorság, az elindulás, az új kezdetnek a jele, tehát ez a jellemzője ennek az időszaknak. Könnyebben tudunk változtatni a dolgainkon. A koshoz tartozik a bolond taró lapja, ugye aki belekezd az új világba, akkor is, hogyha nem tudja, hogy hova lép. Tehát, hogy itt most ez az időszak erről fog szólni, és ezt a támogató energiát jó lenne kihasználni, de belül. A külső világunk megváltoztatása az nem a mi dolgunk, azt belül kell előváltoztatni, mert ha a külső világunkat akarjuk megváltoztatni, belül annál nagyobb lesz az üresség. Minél inkább a külső világra koncentrálunk, minél inkább ott akarunk változást elérni, annál nagyobb lesz bennünk a frusztráció és az ellentmondás. És én erre szeretném felhívni a figyelmet, hogy jó lenne, hogyha a következő időszakban, hónapban, években erre figyelnénk, hogy belül kell változást elindítanunk, főleg mondom, 8-as bolygó együttállás lesz ott 16-án, tehát a következő héten, ami a néninek pontosan ez a összefoglalója, hogy akkor szedjük már szét a régi nem működő dolgainkat, és akkor indítsunk egy új periódust, és mint ahogy azt már korábban elmondtam, most egy több ezer éves új indítás időszakát éljük. Mi biztosan nem fogjuk megélni annak az eredményét, hogy most milyen új időszakok indulnak el, tapasztaljuk, de rajtunk múlik, a belsőnkön múlik, hogy szeretettel vagyunk-e tele, vagy kétségbeeséssel, félelmekkel, irítséggel, féltékenységgel, vagy pedig azzal a tiszta szeretettel, nem az álságos és a jó emberkedőssel, azzal a tiszta mély szeretettel, hogy én mindenemet odaadom azért, és hajlandó vagyok változtatni az életemet, azért, hogy jobbá tegyem az életemet, mert én vagyok a fontos, megti mindenki magának. Úgyhogy
Ez egy nagyon újszerű gondolat, de éppen ideje lenne már megtanulnunk azt, hogy erről szól a hitünk, ezért születünk a világba. Ez a karma, amit hozunk, hogy meg kell haladnunk, meg kell tapasztalnunk azokat a dolgokat, amiről eddig is beszéltem. És örülök, hogyha itt vagytok és meghallgatjátok így a videóban, és főleg, hogyha ezekkel némely új szempontot tudok nektek adni, hogy hogyan lássátok az életeteket más szempontból, és ha egy pici segítséget tudok ehhez adni, akkor már nem volt hiába, és köszönöm, hogyha ezt lájkkal, meg feliratkozással, vagy kommenttel honoráljátok bármelyiknek, örülök. Annak is, ha nem teszitek, persze, csak itt vagytok és nézitek. Ha valakinek személyesen lenne igénye arra, hogy ezt megbeszéljük, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, és akkor ott meg tudjuk beszélni, hogy hogyan. Úgyhogy köszönöm mindenkinek, és minden jót kívánok addig is, amíg nem találkozunk. Sziasztok!